B. Király Györgyi ruháiról és ékszereiről a Karizma Plus gondoskodik. Köszönöm nézőinket! Őrizzük meg a demensek emberi méltóságát, de hogyan? Erről beszélgetünk mai adásunkban, már is mondom, hogy kivel. Velem szemben dr. Egervári Ágnes, neurológus, a Biotor Bágyi Gizella otthon főigazgatója. Most akkor azért folytatom Plasek Zsuzsannával, merül meg a főnővéretek. És közöttük ül Lovász Irén, népdalénekes előadó művész, aki most ebben a műsorban ugye hozzátartozóként is szerepel. Irén, azért kezdem veled, mert nem véletlen, hogy feketében vagy, és nem csak tőled tudom, hogy a Facebookra is kiírtad, hogy édesanyád, ha jól tudom, egy hónapja halt meg. Mindenek előtt köszönöm, hogy itt vagy, és hogy ennyi idővel utána beszélgetsz velünk erről a történetről. Ugye anyukád a Gizella otthonban töltötte utolsó éveit. Igen, köszönöm szépen a lehetőséget, hogy itt lehetek és beszélhetek erről, mert azt gondolom, hogy édesanyám is jó szívvel nézi ezt, és örömmel venni. És te is biztos vagy benne, hogy nézi? Persze, és azt is tudom, hogy ő azt mondja, hogy menjél aranyos fiam, és beszélj arról, hogy az éneklés mindig hozzátesz az élethez, minden élethelyzetben, és beszélj, mert ez a te hivatásod, és azt is mondaná, hogy beszélj arról, hogy az Alzheimerben milyen fontos erő az éneklési képesség, mert ő ezt mindig így gondolta, és az utolsó hónapokban, amikor ugye már nem tudtam személyesen találkozni vele, a Gizella otthonban van egy olyan fantasztikus... A Covid miatt nem tudtál, ugye? A Covid miatt. A Gizella otthonban van egy olyan csodálatos lehetőség, szolgáltatás, hogy Skype-olhatunk, és nekem ez egy olyan fantasztikus lehetőség volt, tehát hetente kétszer énekeltem édesanyámmal, még akkor is, amikor fizikailag nem találkozhattunk. A beszélgetésünknek már nem volt olyan fontos tartalma, vagy nem lehetett, nem volt annyira miről, de énekelni mindig. És az éneklés, tehát én még két nappal azelőtt, hogy a koronavírussal kórházba került volna, de ez november 19-én, két nappal előtte még énekeltem vele Skype-on. És ezek a felvételek meg is vannak, és egészen lenyűgöző azt tapasztalni, hogyha az emlékezés sérül, akkor is a zenei memória tökéletes, és a zene hozza a szöveget, a szöveg hozza az élményt, az élmény hozza az identitás hozza a stabilitást. Tehát olyan módon tudta a népdalaival, amelyeket együtt énekeltünk, kapcsolni önmagát önmagához, a jelenjét, a múltjához, a jelen valóságát, a gyökereihez, hogy ez lelkileg őt nagyon stabillá tette és megerősítette, és ez nagyon fontos volt. Nem így építettem volna fel ezt a műsort, tehát nyilván az embernek a fejében, mikor leül veletek, van valamilyen rend, van valamilyen logika. Én később kértem volna a kollégáimtól, hogy tegyék be az egyperces bejátszást, de miután olyan szépen beszéltél arról, hogy anyukádnak ebben az utolsó életszakaszban mit jelentett az éneklés, azt kérem, hogy most hallgassuk meg azt a lemezrészletet, amikor Irén és az édesanyja együtt énekel. Zöld erdőben terem a mérges kígyó, szép kislányból lesz a legény csábító. Látod, anyám, de jó annak kicsúnya, szegény legény szívét nem szomorítja. Édesanyám, nem tudok elaludni, házunk előtt legényt hallok beszélni. Édesanyám, ereszten ki hozzája, fáj a szívem, majd meghasad utána. Ráérsz te még, édes lányom, kimenni, ráérsz te még a legénnyel beszélni.
Tudom, anyám, jól tudom, hogy ráérek, azt is tudom, hogy nem sokáig élek. Ebből az éneklésből egyébként ugye az következik, hogy ti nyilván nagyon sokat énekelhettetek gyerekkorodban is, és nagyon sokat énekelhettetek közösen. És ahogy mondod, ez a mamád számára, aki már abban a betegségben szenvedett, amit majd mindjárt ki fogunk bontani, egyfajta mankó volt, egyfajta kapaszkodó volt. Igen, és azt is fontosnak tartom itt elmondani, mert talán segíthet másoknak, és ezért vagyunk itt, hogy segítsünk másoknak a saját tapasztalatainkkal és példáinkkal. Hogy tudnilik, ahogy ő nekem megtanította ezeket az énekeket egész élete során, ezzel élt ő, és ezzel éltem én, az anyatejjel kaptam, sőt a magzati korból. Ez neki életerőt jelent, ez egy szellemi, mentális táplálék az ének, és át tudta nekem adni, és én most vissza tudtam neki adni segítségképpen. Tehát nagyon fontosnak tartom, hogy az idősektől tanulhassunk, tehát adjuk meg a gyerekeinknek a hagyományos tudást. Nekem édesanyám úgy adta át ezt, akkor nem is tudta, hogy ez mekkora nagy erő lesz majd az ő betegségében. Tehát ahogy a körtének a héját én visszarakom a komposztra, miközben neki megpucolom, meghámozom, mert ő már csak a puhát tudja elrágni, és a körtét visszaadtam a körtefának, akkor hasított belém ez a metafora, hogy ahogy a körtét fát éltetem ezzel a héjjal, a következő évi termést belőle fogja nyerni, úgy tudom én édesanyámat az saját élet erejét tápláló tudással, bölcsességgel, művészettel az éneklése visszasegíteni, de azt csak akkor tudom megtenni, ha én azt megkaptam tőle. Tehát a folytonosságnak nagyon fontos szerepe van. Az otthonra, arról, hogy ti ott Piatorbágyon hogyan működtök, és mit csináltok, és ugye rengeteget lehetett hallani arról az elmúlt időszakban, pláne a Covid időszakban, hogy mer az otthonokban ilyenek a szabályok, meg olyanok a szabályok. Na most, ti mi mindent tettetek, és szándékosan kezdem ezzel, vagy folytatom ezzel a Covid ellen, mert ugye halljuk, hogy az Irén édesanyja ott lett Covidos egyébként az otthonban, tehát ugye biztos vagyok benne, hogy ti mindenféle óvintézkedést megtettek, de hát nem egy vákumharang alatt éltetek, meg élünk most se. Csak nem vákumban éltünk. Tavaly februárban még nem volt Covid járvány, influenza járványra készülve nálunk látogatási tilalom volt, mint más esztendőkben is szokott lenni, és aztán valójában mostanáig ezt a látogatási tilalmat nem tudtuk feloldani. Tehát marad most is. Bármilyen rettenetesen is hangzik, látogatási és kijárási tilalom van az otthonban, ez is egy borzasztó kifejezés valójában, hiszen háborús időkből. Mióta nem találkozhatnak a szülők a nagyszülőkkel, vagy a gyerekek a szülőkkel? Valójában teljesen szabadon és fizikai kapcsolatban egy esztendeje nincsenek a hozzátartozóikkal. Az azért nagyon szörnyű. Ez azért borzasztó. Különösen nehezen éltük meg azt, hogy miközben mi igazából zsilipelésnek mondják ezt, amikor a műtőbe, ahogy bemennek ugye a orvosok és az átöltözés folyamata, nekünk a nővérek a bejárattól a nővérszobáig csak steril köpeny felvételét követően mehettek be. Fertőtlenítőszerrel átitatott szőnyeg van a bejáratnál. Elképesztő módon egyes szobák között kézfertőtlenítés folyik. Az életünket maszkban éljük, már szokatlan, hogyha maszk nélkül látunk valakit. És ezt nyilvánvalóan nagyon nehezen élik meg az intézmény 100 körüli lakójának közel fele demencia valamelyik formájában és valamelyik súlyossági fokával él. Számukra ezt elmagyarázni nem lehet. Ők ezt nem értik, ők azt a nehézséget élik meg, hogy őket mi korlátozzuk. És nagyon-nagyon komoly dilemmát okoz szakemberként, hogy hol van ennek a vége, meddig van jogunk korlátozni. És nyilván vannak közöttük még olyanok, akik még tudják, akik meg hogy ezt várják értik, a látogatóikat. És egy 100 éves ember, amikor azt mondja, hogy de én találkozni akarok a gyerekeimmel, mert nekem most már az mindegy, hogy mikor lesz itt a vége, de ameddig élek, addig én úgy szeretnék élni, hogy emberi kapcsolatokat ápolva. És ezeket a dolgokat nagyon nehéz kezelni. Szerencsére van egy elég szép udvarunk, kertünk, ameddig az időjárás engedte, ott meg tudtuk azt teremteni, hogy kellő távolságtartás mellett fizikailag is lehessen azért találkozni. A mentálhigiénés csoport
sportos foglalkozások most nyilvánvalóan szünetelnek, most már hosszú ideje egy kis nyári könnyítés leszámítva, és a kollégáknak az volt fő feladata, hogy a hozzátartozókkal tartsák a kapcsolatot ilyen Skype-os lehetőségek kapcsán, amit az Irén is említ, de nyilván a mi lakóink ezeket a technikai lehetőségeket nem tudják önállóan használni. Tehát ilyen módon próbáljuk, illetve most már van egy olyan látogató szobánk, ahol a terasz felől közelítik meg a hozzátartozók, és az intézmény felől a lakó, és egy plexi fal van a szoba közepén. Tehát a karácsonyi időszakban már egy ilyen személyesebb, és mégiscsak nem a szabadban való kapcsolat lehetősége is adott volt a lakóink számára. Nekünk november legvégéig sikerült ellenállnunk a vírusnak. Sajnos van olyan, hogy orvosi vizsgálatra, mondjuk egy röntgenre el kellett küldeni valakit, nem lehetett ezt elkerülni, és egy demenciával élő ember néhány órát a sürgősségi osztályon töltve már sajnos a vírussal érkezett annak, vissza. Mi már akkor is teszteltünk a lakóinkat is, a dolgozóinkat is, hetente teszteljük. Szerintem néhány órán belül kiderült, hogy ki a pozitív, de addigra már néhány demenciával élő lakónk megkapta, és orvosként is döbbenetes élmény volt, miközben én tanultam a fertőző betegségekről, hogy milyen futótusszerűen tud terjedni ez a betegség, akkor is, hogyha nagyon vigyázunk. Mi a legnehezebb most neked, most, mint főnővérnek, Zsuzsa? Hát nekem most jelenleg nagyon-nagyon nehéz a hozzátartozókban tartani a lelket. Nagyon sokszor hívnak a hozzátartozók, tehát ilyenkor ők is azért frusztráltabbak. Tehát nem csak azért, mert nem láthatják az édesanyjukat vagy édesapjukat, hanem eleve ugye a kinti világ miatt, és ugye emiatt a koronavírus fertőzés miatt is, és még ezt még tetézi, ugye, hogy nem jöhetnek látogatni. Hát ez most egy másik élet, amit élünk. Így van. Ez nem a mi régi életünk, más. Senkinek sem a régi élete. Így van. És nagyon-nagyon sokszor hívnak, aggódnak természetesen, tanácsot kérnek, kérdezgetnek, hogy mikor tudnának jönni látogatni, mert természetesen jönnek ugye a látogatószobába, de az mégsem olyan, nem tudja megölelni, nem tud neki pusítani. Ez a plexis történet? Tehát, hogy el vannak választva? Ez egy kulcs szó, ez a nem tudja megölelni, hát a testi kontaktus nagyon fontos. Volt itt már szó a kommunikációról. Ezek az emberek, ez a betegség, ez elveszi a kapcsolatokat. A beszédkészsége az elég hamar sérül. Nem tudják kifejezni magukat. A viselkedésükkel, egy öleléssel, egy mozdulattal sokkal többet megérthetünk belőlük, és ők is többet megértenek abból, hogy mi mit szeretnénk egy előre haladottabb állapotban már. Miközben az döbbenetes, ugye az jutott eszembe az előbb, mikor Irén beszélt, hogy a zenei anyanyelvünk kifejezés, hogy a zene az elindít régi, meglévő, nagyon mélyen levő emlékeket, és a zenével az esetleg nyugtalan, zavartan viselkedő beteg láthatóan megnyugszik és jobban érzi magát, és a zenével tud kommunikálni. Hát azt ugye pontosan tudjuk, hogy a pszichiáterek például a muzsikát, a dalt, a zeneterápiát alkalmazzák, és ugye te is megjelentettél egy Gyógyító hang című lemez sorozatot, igen, fogalmazzunk így, és nem véletlen, na most a te olvasatodban hogyan gyógyít a zene? Nagyon konkrét tapasztalataim vannak, és nem is tudok elvonatkoztatni ettől a legutolsótól. Tehát hadd beszéljek most erről. A sorozatot 2006-ban indítottam. De ez az édesanyámmal való kapcsolat olyan módon erősítette meg mindazt a tudásomat és szakmailag megalapozott ismereteimet, amiket most már hitelesen tudok képviselni. Beszéltünk eddig arról, hogy az Alzheimerben, meg a Gizella otthonban, a Covid alatt is milyen fantasztikus dolog az éneklés, milyen segítséget tud adni. Itt arról szeretnék most vallani pluszban, hogy ebben a kegyetlen élethelyzetben, amikor egy covidos, alzheimeres kórházba kerül Covid osztályra, és ott aztán nincs kontakt, az milyen kemény tud lenni. És édesanyád kórházba került? Igen, ezt szeretném elmondani. Tehát ez az egy fantasztikus kemény történet. Ezt a fantasztikus példát szeretném átadni segítőül másoknak. Hogy tud, és köszönetképpen a Covid osztályosoknak és minden orvosnak. Amikor nem lehet megölelni, én is koronavírusos voltam otthon közben,
ő koronavírusos volt a kórházban. Nem lehet megölelni, nem lehet telefonálni, mert már nem tud telefonálni. Ebben az élethelyzetben, és ez 6 hétig tartott, az ölelést az énekléssel helyettesítettük. Az éneklés volt az akusztikus köldökzsinór, én így nevezem. Mikor bekerült a kórházba, és 2 nappal előtte még a Gizella otthonban Skype-on énekeltünk, attól kezdve bekerült a zárt koronavírus osztályra, a klinikára, pulmonológiai klinikára, nem lehetett kontaktálni. És vettünk egy kis rádiót, amelybe egy ilyen MP3 csatlakozóval betettünk egy pendrive-ot, amelyre fölvettük az ő énekeit, meg az én énekeimet, ezt is, amit most hallottunk, amit közösen a női hanglemezemre föltettem, azokat az énekeket, amiket ő tanított nekem, és az én hangomon ő visszahallgathatta ezt, és ebből egy órás hangzó anyagot beküldtünk a portára, amit fölvittek azonnal, és nagyon együttműködőek voltak. A nővérek, az orvosok, mindenki, és folyamatosan szólt édesanyámnak a hang, az én hangom és az övé. Mit értünk el ezzel? Egyrészt az, hogy lelkileg az akusztikus köldökzsinórral kapcsolódtunk. Tudta, hogy az a sok szkafanderes, aki ott fogalmasa volt, hogy hol van. Kik ezek, mik ezek? Igen, őt önmagához tudta kapcsolni, meg a gyökereihez, meg hozzám az ének. És ezen kívül, ahogy az Ágnes mondta, nem csak a lelkét, hanem a testét is befolyásolt, megnyugodott. Amikor kötötték volna be neki az infúziót, vagy injekciót, persze félt, szorongott, és az énektől lenyugodott, a vérnyomása stabilizálódott. A lelke megbékélt azzal, hogy ő most hol van, tehát óriási segítség a zene. Az ének kifejezetten nem csak fizikailag hat, mert fizikailag, és még énekelt a Covid osztályon. De jó. Énekelt, amikor félt az injekció, stb. Egyik nővér elkezdett énekelni neki, és akkor ő énekelt vele, Andrea nővér, áldott legyen a neve, itt is köszönöm. És mindenkinek, aki a Gizell otthonban is énekelthetett vele. Sokat énekelt. Nagyon sokat énekelt ott az elmúlt években. Ezért hálás köszönet. Ugye Zsuzsa? Most nem neked mondom. Ránézek és mondom, hogy Zsuzsa, rettenetes. Na, szóval megyek hozzátok az otthonba. Van olyan, hogy korfüggő feledékenység, ez a nevekkel már előfordul egy... Ez még nem a betegség. Köszönöm. Azt akartam mondani, hogy ugye a demenciának vannak különböző fokozatai. És nyilván az is egy fokozat, amikor az embernek különböző víziói vannak, meg odalátja mondjuk az édesanyját, aki már 1000 éve meghalt, tehát az idős 80 éves vagy 90 éves néni úgy véli, hogy az ő anyukája ott fekszik a szomszéd szobába. Tehát nyilván tudsz mondani millió példát. De olyan is van, ugye, amikor már etetni kell, amikor már tisztába kell tenni. Nálatok milyen skála található? Ez így mind, amit most mondtál, valamennyi, hiszen 20 éve működik az intézmény, van olyan lakónk, aki az első hónapban költözött be. És hát most kezd egyre több segítségre szorulni, nyilván ő évekig még maximálisan önellátó tudott lenni, egyedül élve a világban, ő biztonsági okokból költözött be az intézménybe. Nyilván, ha valaki az intézményben töltött idő alatt kezdi eljárni a demencia rögös útját, ott marad nálunk. Vannak olyanok, akik előre haladottabb állapotban kerülnek be, súlyosabb állapotúak, esetleg ágyban fekvőek már. Nyilván az épület különböző részein igyekszünk őket elhelyezni, és különböző foglalkozásokat normális időkben, COVID-mentes időkben, különböző szintű foglalkozásokat, érdeklődés, életútjuk ismeretében, a gondozókkal, a gondozási terv kialakítása után annak ismeretében beszéljük azt meg, hogy kit milyen foglalkozásokba próbálunk belevonni, hiszen attól, hogy valakinek az agya beteg, és esetleg nem tudja már úgy kifejezni magát, mint más, vagy olyat lát, hogy ami a nincs. Valóságban nincsen, vagy nem tudja, hogy milyen évet írunk. Ettől ő még ember egy életúttal, akinek joga van
az értelmes tevékeny mindennapokhoz joga van ahhoz, hogy őt emberként kezeljük. Ezt értjük mi az emberi méltóság megőrzésén. Egyébként mit tanácsolsz, mert nyilván rengeteg család nem azzal kezdi, hogy beadja egy otthonba az idős temes szülőt, nagyszülőt, hanem megpróbálják gondozni, megpróbálják ők ápolni. Hogy amikor például jönnek ezek a tévképzetek, amire én mondtam egy példát, nyilván tudsz mondani százat, akkor érdemes, vagy szabad vele vitatkozni, vagy pedig nem szabad megszégyeníteni, nem szabad a képébe vágni, hogy ez valami. Ez egy nagyon fontos szó, amit mondtál, igen? Hogy ne szégyenítsd meg. Ne szégyenítsd meg, nem gyereknek, kezeljük gyerekként. Tehát a gyereknek érdemes azt elmondani, hogy figyelj, ezt most nem jól csináltad, ezt legközelebb ne így, és ő ugyanis ebből tanul. A demenciával élő ember saját magáról is érzi a problémákat, eleget szégyenkezik ő maga, tehát azzal nem segítünk, hogyha szembesítjük azzal, hogy hát nem jól csináltad, és megdorgáljuk, és nem. Nem, ez semmiképpen nem szabad. Én arra biztatnék mindenkit, és az általában nagyon jó szándékú, és aggódó, és törődő, gondozó családokat, hogy azért időben keressenek szakembereket, olyan gondozáshoz értő helyeket, szakembereket, ahol tudnak segíteni abban, hogy lehet könnyebbé tenni a mindennapokat, tudnak kapaszkodókat, ahogy mondtad, adni, van egy ilyen című könyvünk is, vannak ilyen tájékoztató anyagok, most már sokféle, vannak hozzátartozók számára is elérhető képzések, segítő foglalkozások, vannak Alzheimer kafék, ahol össze lehet jönni. Nem annyira tabu már talán ez a betegség, mint néhány évvel ezelőtt, és egymásnak is tudunk segíteni. Vannak olyan trükkjei az ápolás-gondozásnak, ezt Zsuzsa tud nagyon sokat mondani, néhányat, hogy, mire, hogyan lehet rávenni ezeket az embereket, amivel megkönnyíthetjük a mindennapokat. A nagyon súlyos állapotban már általában intézményes segítségre van szükség, mert a 24 órás gondoskodást azt már egy nagyon szerető család se tudja hosszú éveken keresztül megoldani. Gyerek dolgozik, de kezdetben még elegendő lehet, hogyha mondjuk egy héten egyszer, kétszer, háromszor, vagy naponta egy nappali ellátásban részt vesznek például. Bár most ugye ez se lehet. Most sajnos ez sem lehet, nagyon rosszul éljük ezt meg. A kollégáim, akik egyébként a nappali ellátásban dolgoznak, ők most kijárnak a házakhoz. De ez annyira szigorúan zajlott itt a tavaszi időszaktól kezdődően, hogy aki viszont kijárt a nappali ellátás ellátottjaihoz, ez be se teheti a lábát az otthonba. Most tehát, se? Még most se. Most se. Nem, az így működik. Tehát hogy teljesen szeparált. Vannak, akik kiviszik az ebédet, vagy kimennek a nappali ellátásban normális esetben bejárókhoz, ők nem jönnek be a bentlakókhoz. Tehát nagyon-nagyon óvjuk őket. Milyen trükkjeitek vannak, szóba hoztál, Bess? Elárulsz egyet-kettőt? Egyet-kettőt elárulok. Na. Ugye nagyon fontos a demenciával élő személyeknél, hogy személyre szabott ápolást kapjanak. Ugyanis mindenkinek megvan a saját maga életútja, a saját szokásai, amikhez ragaszkodik. És ezért nagyon fontos az, hogy egyrészt ismerjük az ő életútját, és ezért nagyon fontos, hogy megismerkedjünk a családdal, és ő elmesélje azt, hogy mi az, ami neki fontos. Hiszen rengetegszer van, hogy aki esetleg zavartá válik, valószínűleg azért indul el, mert hogy éppen abba az időbe szokott tömenni a gyerekéért, vagy éppen abba az időbe szokott tömenni dolgozni. És ilyenkor én azt szoktam mondani a hozzátartozóknak, idézőjelesen, hogy bele kell menni a játékba. Ja. Uh-huh. Tehát, hogy nem szabad őt visszarángatni a valóságba, hanem igenis akkor azt kell mondani, hogy jó, akkor jöjjön, elmegyünk, el kell vinni egy kicsit sétálni, akkor ki kell egy kicsit vinni, kicsit elterelni a gondolatait, elterelni a figyelmét. Meg kell próbálni őt kizökkenteni ebből az állapotból, de semmiképpen úgy, hogy megalázzuk. És nem a tiltakozással, nem azzal, hogy ez hülyeség, és ilyen nincs. Nem, semmiképpen. Tehát tényleg én azt szoktam, hogy bele kell menni a játékba. Uh-huh. Mert nagyon sokszor a hozzátartozók elkövetik azt a hibát, hogy jaj, anyuka, hát ne mondjál hülyeségeket. Ilyen hülyeséget. Mert ez nem így van, és nekem és akkor is mondják, megmondom, hogy van. Igen, hogy nővérke, hát mindig ilyeneket mond, és hogy mit csináljunk, és állandóan ilyeneket mond, hogy ő haza akar menni, holott ő itthon van. Holott itthon van. Igen. És amikor mondom, hogy megpróbálták, hogy kiviszik sétálni, és akkor úgy csinálnak, mintha hazamennének, és akkor néznek rám, hogy,
hogy ők ezt még sosem próbálták, uh-huh. és hogy tényleg milyen jó ötlet, tehát nagyon sokszor esnek bele ebbe a hibába sajnos. És ezért fontos a személyre szabott tápolás. Akartál mondani valamit, érjen nálatok, hogyan volt anyukáddal? Nagyon fontos személyes tapasztalatból szóló hozzászólásom volna ehhez, kapcsolódik a Zsuzsa mondataihoz. Nagyon fontosnak tartom én is ezt, hogy személyre szabott legyen a hozzáállásunk, mert minden ember más, és a betegségének a lefolyása is, a folyamata is, és az a stádium, amelyben éppen találkozunk az illető demenssel, más, mint a többi. Tehát azt akarom mondani, hogy azt tapasztaltam többször a falusi közösségben is, ahonnan származnak ezek a betegek, hogy például a szomszédok, régi barátok, nem is feltétlenül a család, hanem esetleg a tágabb környezet nehezen tudja ezt kezelni. És egyrészt félelem van bennük, mert hogy tabu, valóban ismerik. De nagyon sokféle szimptóma van, nagyon sokféle jel, nagyon sokféle mutatója ugye az Alzheimernek és a különböző, demencia különböző fázisainak. Tehát van, aki ugye nek a térérzékelése sérült, van, akinek az időérzékelése sérült. Tehát, hogyha eltéved, vagy nem talál haza, akkor segítsenek annak az embernek, és ne hülyének nézzék. Tehát nagyon fontos az, ugye ezt hallottam többször, hogy én beteg vagyok, nem hülye. Igen. Édesanyám ezt mondta. Mondta édesanyád? Igen. Ezt mondta, aha. aki egy nagyon intelligens, nagyon okos asszony. És ebben a betegségében... Milyen szép dolog, hogy te ezt jelen időben mondod. Igen. Uh-huh. Igen, mert most is tudom, hogy ő hogy az. Igen. Igen. Tehát, hogy... És rengetegféle betegség van a világon, és ki tudja, hogy minket majd mi fog sújtani. Pontosan, tehát egyikünknek sincsen igen. garancia az és ellen, hogy 15 év múlva nem megyek az otthonba hozzá. Tehát a méltó, ha most itt a méltóságról beszélünk, ezt nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy a türelem, az empátia, ahogy a Zsuzsa is mondta, beleélni, megpróbálni elképzelni azt, hogy ő most mit gondol, és ő most valóban haza akar menni, akkor menjünk haza. Tehát, hogy azaz, és nekem nagyon fontos segítség, amit Ágnes mondott, és amit a kapaszkodó könyvben leírt, hogy az az ember, én azt szeretem, és azt tisztelem, és ahhoz van közöm, aki ő valójában, ez az izé, ami most a testét megtámadta, ez a betegség, ez nem ez az én ő. Szerettem. Uh-huh. Tehát, hogy én igenis őt szeretem, őt tisztelem, az ő életerős, valódi lényét, akiben a lelke még az épp testben volt. És én a lelkét szeretem. A test az mulandó, mint tudjuk. És sérülékeny. De hogy a lélek az örök, és azt szeretem, és ahhoz van viszonyom. Uh-huh. És a betegségében tudjam látni, tudjak fölé és mögé látni a beteg testnek, és tudjam, hogy ez csak egy kolonc, amit cipel az én szerettem. Tehát, hogy ne tartson minket ez fogva az ítéletünkben és a hozzávaló viszonyulásunkban, hanem tudjuk szeretni. Egyébként, hogy mennyire fontos az, amiről most beszélgetünk, és én nagyon köszönöm ezeket a szép szavakat tőled, Irén, bár most nem is ezt, most egy másik gondolatot tennék hozzá, hogy ugye mennyire fontos az empátia, meg a figyelem, meg a szeretet, erről beszéltél. Csak hogy, nem csak, hogy ez a mai világ nem kedvez ennek, hanem a mai helyzetünk sem, mert a Covid-tól az emberek egyre frusztráltabbak, egyre ingerültebbek, egyre idegesebbek, tehát annak kellene lennie, amit te mondasz, csak én meg úgy érzem, hogy sajnos egyre kevésbé működik így az életünk. Te mit tapasztalsz, Ágnes? Idősekkel foglalkozó családok, szakemberként igen. Én azt gondoltam a Covid első időszakában, hogy na majd most egy kicsit, hát ha jön egy kis megbecsülése felé, a munka felé, ebben óriási nagyot csalatkoztam, mert hiszen az első hónapok arról szóltak, mintha az idős otthonokban termelődne ez a vírus, nem csak itthon, hanem világszerte arról szóltak a híradások, és szakemberekkel beszélgettünk erről, a tengeren túliakkal, meg európaiakkal, és nincs benne különbség.
lehetőség, hogy miután ugye ezekben az intézményekben több idős ember együtt van, hát értelhető módon egy többféle egyéb betegséggel is küszködő idős szervezet könnyebben esik áldozatul egy vírusnak, és mindenféle közösségben tud ez a vírus terjedni, a gyerekek körében is, mint most már tudjuk, de hogy mégis egyfajta eddig se volt nagyon pozitív, de most meg aztán pláne negatív kép most alakult ki az intézményekről. Hogy debezzek, mert miközben, az idős otthonokban miközben ez egy teljesen hamis kép, mert nagyon-nagyon komoly védekezés folyt és folyik, és nagyon nehéz körülmények között próbálunk tényleg emberi viszonyokat megteremteni az idősek számára, és ezt teszi az intézmények túlnyomó része, és mondjuk a miénk az nem is egy hatalmas nagy intézmény, mert hányan vagytok egyébként? 100 körüli létszámban működünk általában. 87 év. Azért a 87 évesen. Bár azt kell mondjam, hogy néhány 90 évesünk is átesett úgy a betegségen, hogy egészen néhány nap alatt. Tehát meggyógyult. De mindenféle eszközzel tényleg próbálkoztunk, valóban csak nagyon súlyos esetekben kerültek kórházba az időseink, mert ott meg aztán halmozottan hátrányos helyzetűek tudnak ők lenni, hiszen a kórházban dolgozó kis létszámú személyzet nem feltétlenül mindenki képzett a demencia ellátás területén, és amit Irén mondott, hogy ezek a szkafandoros idegenek ott egy demenciával élő közelében, akinek az állandóság rendkívül fontos, hát ez egy nagyon nehéz helyzet volt számukra. Azt akartam volna még itt az előbb elmondani, hogy nagyon fontos az érzelmi hozzáállásunk, és a hozzátartozókban tartani a lelket, hiszen ne felejtsük el, hogy itt nem egy néhány hónap alatt lezajló daganatos betegségről beszélünk, hanem hosszú-hosszú évekről. Ez egy 8-15 éves korlefolyású betegség tud lenni, amelynek a során folyamatosan egyre több veszteség éri magát az érintettet, de a hozzátartozókat is. Tehát akkor illúzióink ne legyenek, ez jobb nem lesz. Ez nem lesz jobb, ez lefele megy. Egyet tehetünk, hogy a jól létéről, a komfortos érzetéről megpróbálunk gondoskodni a betegnek, és azért ebben jók az esélyeink. Hogy ő jól érezze magát a bőrében. Ebben nagyon sokat segíthet a zene. Az, hogyha tudjuk, hogy ő mit szeretett korábban. De nyilván a zenével is az a helyzet, hogy aki mondjuk opera kedvelő volt, azt nem a szombat délutáni lakodalmas rockpartira szokott lenni nálunk a intézményben egy ilyen is, mert van egy ilyen lakunk. Nyilván őt nem erre a helyre fogjuk odavinni, hanem a zeneterápiára, ahol klasszikus zenéről van szó, vagy aki világéletében kertészkedett, annak jó lehetőség az, hogy vannak magas ágyásaink, és nyáron is mindenfélék termettek ott, abban nem kell lehajolni hozzá, és nyilván a kollégák segítenek, tehát nem nehéz, de hogy ott lehetett növényeket nevelgetni, vagy még paradicsom is termet ott. Tehát sok-sok mindent lehet azért tenni, hogy elfogadhatóan érezzük magunkat a bőrünkben. Gondozók is, meg gondozottak is. És békességben éljünk ezzel a betegséggel ezt időkön át. Sok más lehetőségünk nincsen. De más lehetőségünk egyelőre nincsen ugye, gyógyítási lehetőségünk. Tényleg azt meg most, hogy ezt mondod, hogy más lehetőségünk nincsen. Nyilván, ahogyan az összes tudományág, a neurológia is bizonyára fejlődött, és hát nem ma kezdted a szakmát. De hogy viszonyítva ahhoz, amikor pályakezdő voltál, mondjuk eltöltöttél 4 évtizedet a pályán, te tudod, annyit. Mennyit változott, vagy ennek a kórképnek a kezeléséhez, az elfogadásához, azt nem mondom, hogy gyógyításához, mert ezt már megállapítottuk, hogy erről nem beszélhetünk. Mit tett hozzá a fejlődés? Hozzátett egyáltalán valamit? Elképesztően sokat. Hát egyrészt népbetegséggé vált a demencia. Mi még úgy tanultuk, hogy az Alzheimer az egy ritka betegség, viszonylag ritka, úgy tanultuk, hogy szenilis demencia, mintha ez vele járója lenne az előre haladottabb életkornak. Nőtt az átlag életkor, tehát megéljük azt az életkort, amikor már a demencia kétségtelenül gyakoribb, mert az első számú kockázati tényező az életkor. Sok híres emberről kiderült menet közben ugye a demencia, csak régent említeném, aki bejelentette annak idején a televízióban, hogy ő ezzel a betegséggel küzd, és az ő betegsége az a nyilvánosság előtt zajlott, és nagyon sok pénz áramlott a kutatásba, van a Ronald Reagan intézet. Hihetetlen a fejlődés.
Jelenleg a problémánk az az, vagy a kérdés valahol ott fogható meg, hogy mire már a klinikai tünetek megjelennek. Panaszol a beteg először szubjektíven, majd a környezet által is érezhetően emlékezett zavart, mint első jelet. Addigra már maga az idegsejtpusztulás folyamata az zajlik az agyban. Tehát egy késői a beavatkozási időpontunk jelenleg. Nagyon sokat fejlődtek, amióta én kezdtem a szakmát, ugye akkor még nem léteztek ezek a képalkotó eljárások, hogy CT, meg MR, meg pláne a PET-CT, amikkel olyan funkcionális működésbeli képeket lehet készíteni az idegrendszerről, hogy az egészen fantasztikus ismereteink vannak már róla. Sokféle biomarker van, ami már a betegségek leírásában segít. Tehát sokat fejlődött a tudomány, de van ebben a kérdésben még egy-két Nobel-díj, én azt gondolom. A diagnózis ezek szerint tökéletesedett sokat, és a terápia? Vannak olyan gyógyszerek, amelyekkel befolyásolni tudjuk a idegrendszeri kapcsolatokat, amelyek egy középsúlyos stádiumban még... Lassítod a betegséget? Mit csinálsz ezzel ez a gyógyszerrel? Ez önmagában így nem igaz, mert a folyamat halad előre, de ebben az időszakban a gyógyszeres kezelés az jelentősen javítja a betegek és a hozzátartozók életminőségét. Tehát volt, aki nekem így fogalmazott a gyógyszer után, hogy visszakaptam az édesanyámat, mert már nem tudtunk telefonálni, most meg megint tud. Tehát van egy átmeneti klinikai javulás, de sajnos magát a folyamatot nem tudjuk visszafordítani, nincs jelen pillanatban olyan gyógyszer. Előbb-utóbb már csak lesz. Azért vettem elő a papírt, mert találtam egy adatot, mert ugye azt nyilvánvalóan, Ági, mindenféleképpen tudjátok, hogy Európában 7 millió demens ember él, Magyarországon durván 200 ezer, és a KSH adatai szerint 2020 és 2060 között 2,5-szeresére fog növekedni a 85 és 89 év közötti népesség száma, míg a 90 éves vagy annál idősebb populáció esetében ez a szám az 5-szörösére ugrik. És ugye tudjuk, hogy az életkor az egyik rizikó tényező. 80 év felett minden negyedik embert már érintett. Minden negyedik? Körülbelül, igen. Úgyhogy ez arra int bennünket, a demencia valamelyik formája, a demenciáknak körülbelül 60-70% Alzheimer-kor. De azért van egy jó hír, hogy a demencia ez egy kifejezetten jó hír. Igen. Ezek a jóslatok és számok, ha megnézzük az Európai Alzheimer Társaság tavalyi jelentését, akkor ez a meredek emelkedés, ez csökkenni látszik egy kicsit. És méghozzá azért, mert a szív- és érrendszeri betegségek állnak a demenciák egyharmada mögött, az úgynevezett vaszkuláris demencia, az azzal összefüggésben alakul ki, hogy az érrendszeri betegség az ugye az agyban is jelen van, és az agy bizonyos kitüntetett területein vannak olyan elváltozások, amelyek a kognitív képességeknek a hanyatlását eredményezik. Na most ezt meg tudjuk előzni. Az életkort nem tudjuk befolyásolni, a nemet sem tudjuk befolyásolni, mert az is igaz, hogy a nőknél ez a betegség gyakoribb. Viszont az örökletes tényezőket sem tudjuk befolyásolni, vannak, de a betegek nagyon kis százaléka tartozik ebbe a csoportba. Amit befolyásolhatunk az, hogy kezeljük a magas vérnyomásunkat, hogy vigyázunk a szívünkre, vigyázunk a fejünkre, a fejsérülésekre. Itt csak a boxolókra szeretnék utalni, meg a focistákra, a sok kis fejsérüléssel, sok kis agyrászkodással járó sportok következményesen évtizedek múlva demenciához vezethetnek. Tehát ezek mind olyanok, ha a gyerekeinket úgy tanítjuk meg biciklizni, hogy mindig csak sisakban biciklizik, akkor ezzel már tettünk egy fontos lépést. Ha tényleg 130/80, vagy ma már inkább 120/80 alatt élünk, és figyelünk a vérnyomásunkra, ezzel is tettünk. Ha nem dohányzunk, mert még az Alzheimer-korban is ezek a tényezők kifejezetten a kockázati tényezők közé sorolhatóak. Szóval 3-ból 1 demencia megelőzhető, és ez egy nagyon fontos üzenet a mostani 20 éveseknek, meg 30, meg 40, meg 50 éveseknek, mert még akkor sem késő elkezdeni, hogy vigyázzunk magunkra, vigyázzunk az agyunkra. Így van. Akartál mondani valamit? Igen. Egy jó hírt hozzátennék ezekhez a nagyon fontos jó hírekhez, hogy énekeljünk. Igen, mert hogyha énekelünk, akkor egész egyszerűen másképp
látjuk a világot és a saját nyavajánkat is másképpen éljük meg, fogjuk föl, legyen az érintett vagy hozzátartozó, erről szól a mi példánk is. És az, hogy a betegség tudatának az elején, tehát ahogy mondtam, és a Zsuzsa főnővér is mondta, hogy mindenkinél másképp jelentkezik. Az elején van, akinek még van betegség tudata, és rálát kívülről önmagára, édesanyám így élt hónapokig, hogy elkezdett új verseket tanulni ezért. Tehát kívülről, akkor anyukát tudta, hogy ő beteg? Persze. És csodálkoztak rá edzsek, hogy hogy jöjjön, tudja. Hát persze, hát igen, igen. Hát ezért mondtam, hogy nem, igen, tudja. Igen. És ez óriási fontos üzenet, hogy nem szabad skatujázni. Ez a beteg. Az én édesanyám is azt mondta, hogy valami nagy baj van a fejemben. Valami nincs rendben, és ezt sokan megmondják, nem? Dédim is egyébként, ugye? Nagyon sokszor szoktam mondani, Dédi 6 éve fekvő beteg otthon. Hála Istennek nagy a család, tehát azért sokan lakunk egy helyen, és azért meg tudjuk oldani az ápolását. És hát ugye az utóbbi 2-3 éve vettük észre, hogy ő nála is azért. Először ugye ráfogtuk arra, hogy biztos Dédi nem ittál eleget. És hány hogy éves ezért, a Dédi? Dédi 89 éves, bár ő szerinte 84, már 6 éve. Édes szívem. Figyelj, akkor a Dédi igazi nő, tehát ő kész, nem megyünk előre. Igen, és ugye, amikor olyanokat mondott, hogy gyere lányom, nézd be a szekrény alá, mert oda elett a macska. És hát tudtuk, hogy nincs ott semmiféle macska. Nincs rendben, macska. Dédi, négy kézlábra ereszkedtünk. És megkerestétek a macskát, igen. Tudtuk, hogy Dédi, nincs itt semmiféle macska. Biztos kiment, és akkor így azért rájött, hogy jaj lányom, én már teljesen kezdek meghűlni. És nagyon sokszor mondja ezt most is, tehát most már egyre jobban jönnek ezek a tünetek. És az az érdekesség, hogy nem mindegy, hogy mit néz a tévében, tehát arra is kell figyelnünk, mert sokszor olyan dolgokat hallucinál, illetve mond el, amiket tudjuk, hogy előző nap nézett többször a tévébe. Tehát például, ha egy katonás filmet néz, akkor másnap azt emlegeti, hogy itt voltak a katonák, és itt voltak benn, és elvitték az összes tűzifát. És ezért nem mindegy, hogy melyik csatornára kapcsolunk neki, és melyik csatornát nézi. És hiába megyünk bele neki a játékba, azért néha ő rájön, és akkor mondja, hogy én nekem már teljesen elment az eszem. De nem igaz az a sztereotípia, hogy hát ez egy jó betegség, hát a beteg úgyse tudja, hogy beteg. Az csak a hozzátartozóknak nehéz. Nem igaz, tudja a beteg is. Tudja a beteg is. Most is beigazolódott, igen. Így van. Egyébként, ha már most elkezdtél egy személyes példát mondani, akkor hogy legyünk, már én ugye te végig szubjektív voltál a saját történeteddel. Mondjál már nekem valamilyen példát, ami főnővérként a legközelebb állt a szívedhez vagy a lelkedhez a demens betegekkel való kapcsolattartásban. Nekem nagyon szívügyem volt mindig is a demenciával élő emberek. Én pályám kezdetén először kórházban kezdtem el dolgozni, majd szociális szférában, utána megint kórházban is visszatértem azért a szociális szférához, de valahogy a kórházban nagyon szerettem csinálni, nagyon szerettem a szakmámnak azt a felét is, de mégiscsak ez állt mindig is a szívemhez közelebb. Hiszen egy kórházban azért ott ugye pörögnek a betegek, tehát nincsen személyes kötődés. És volt olyan példa, hogy volt egy demens néni, amikor még a kórházban dolgoztam, és mindig eltévedt. És a kollégák nem tudtak ezzel mit csinálni, és nem tudták ezt a helyén kezelni. És akkor csináltam, rajzoltam gyorsan egy virágot neki, kitettem az ajtajára, és mondtam neki, hogy a kis virágot kell keresni az ajtón. És akkor ő megtalálta mindig, és ez a kisvirág szerintem a mai napig kín van azon a kórterem ajtón. Mert amikor én eljöttem, még akkor is kín volt, és mindig némelyik beteg rajzolgatott és írogatott hozzá. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy az, ami legközelebb a szívemhez áll, az, ahogy megismernek valamilyen szinten, és rám mosolyognak.
Irén, muszáj megkérdeznem, bár vészesen fogynak a perceink. Ugye elmondhatod, hogy milyen fontos volt az édesanyáddal való kapcsolattartásban, az ő utolsó éveiben, és egyáltalán milyen fontos az ének és a zeneterápia. Beszéltél arról a különböző nyilatkozataidban, hogy emberek a te dalaidat, a te énekedet különböző válságos élethelyzetekben használták. Mondanál példát rá? Hát ez volt az alapja, vagy az oka annak, hogy elkezdtem ezen gondolkozni, hogy mit csinál az ének az emberrel, vagy az ember lelkével. Igen, szóval a legelső aztán az volt, hogy egy német fiú, aki nem is értette a szöveget, tehát hogy nem a Balagy féltekében zajlik a zenének az igazi értelmezése. Átfestette a szobáját más színűre, mondta nekem egy koncerten, tehát teljesen megváltoztatta a világ. A te hangod hatására? Igen, az első lemezemnek a hatására, amit hallott. Aztán nagyon több ilyen visszajelzés van, hogy erre akar meghalni valaki. Tehát az ő hozzátartozója megkeresett, és mondta, hogy ez volt az utolsó kívánsága az édesanyjának, vagy édesapjának, hogy ezt hallgassa. Tehát, hogy nagyon sok, ezek életfordulók, a legnagyobb életfordulók, aminél jelen van a hang. És ez nem az én hangom minőségéről szólnak ezek a történetek, én ezt az elején tudtam, hanem az éneklés a lélekig hatoló erejéről, és Kodály Zoltán is ezt mondta, hogy vannak a zenének olyan minőségei, ugye, aminek a léleknek a legmélyebb bugyraiba le tud hatolni, ahova más nem. És ez is indított arra, hogy a saját édesanyámnak az utolsó percig énekeljek. Tehát azt gondolom, hogy ez a dolgunk is, és a kötelességünk is, ha ő nekünk altatót énekel gyerekkorunkban, kiskorunkban, akkor mi is énekeljünk neki. Tehát én ezt így éreztem, és ezért voltam nagyon nagy lelki nyugalommal az utolsó percekben vele kapcsolatban, mert tudtam, hogy az énekemmel segítem őt az utolsó nagy átváltozáson és átmeneten, és tudom, hogy melyik volt az utolsó énekem, amellyel aztán szép, csendesen elaludt. Közeledünk, nagyon szép, amit mondtál, és azért is volt egy kis szünet, mert nyilván reagálni próbáltam, nem rá az egészre. Hogyha nyilván nézik olyanok a műsorunkat is, akik olyan családok, ahol élnek demensek, mit tanácsoltok nekik? Hogyan forduljanak az ő demens édesanyjuk, édesapjuk, nagymamájuk, nagypapájuk felé? Mi az, amivel segíthetnek? Mi a legfontosabb? És akkor Ági, veled kezdem. Az elfogadás és a türelem, mert a betegséget nem tudjuk visszafordítani, de ha nem azt nézzük, hogy ő egy demens ember, hanem azt nézzük, hogy ő a Kati néni, akinek demenciája van. És a személyiségére figyelünk, és ő mögötte van egy életút. És ezt az embert mindig meg tudom benne látni, akkor az mindenkinek könnyebb. Neki is, nekem is. És a türelem, az odafordulás, az jelentse azt, hogy ha csak 20 másodpercen van, akkor a 20 másodpercben odafigyelek rá, és nem veszem fel közben a telefont, és nem így fogom itt, és közben neki segítek, amire nagyon hajlamosak vagyunk ebben a mai fölgyorsult világban, és ők ezt nem képesek fölfogni. Számunkra ezek nagyon nehéz helyzetek, úgyhogy én erre a kettőre inteném a hozzátartozókat, és próbáljunk meg ismereteket gyűjteni arról, hogy milyen a demens ember világa, mert ő már abból a világból a miénkbe nem tud belépni. A mi dolgunk, hogy belépjünk az ő világába. Irén. Ez a kettő nagyon fontos, és én hozzátenném a szeretetet, ugye én, mint gyermek, hát szóval szeretni őt az addigi tetteiért, az addigi jóságáért, az addigi életéért. Hát amit kaptunk tőle, van, hogy felnevelt bennünket, igen, hogy mindent megadott nekünk. Igen, tehát ahogy az előbb is mondtam, mögé látni ennek a nyavajakorságnak. Szóval ez nem ő, ez nagyon nehéz dolog egyébként ettől elvonatkoztatni, igen. Hogy ez nem ő, ez most csak egy nyavaja, amit ő cipel, de hogy tudjuk szeretni az ő lényegét, ami ezen túl van, e mögött van. Ez nagyon sokat segít nekünk is, mert nem szenvedünk akkor annyira,
hanem egy természetes folyamatként látjuk, és ha azt látjuk, hogy kinek valami adatik, nem tudjuk, hogy mi adatik a végén. Ugye? És ezt naponta kell újra kezdeni. Igen. Tehát a szeretettel. Ha dolgozóként is végzi a munkát valaki, ezt naponta újra és újra föl kell építeni. És nagyon nagy tisztelet mindazoknak, akik az idősekkel dolgoznak hivatásszerűen. Tényleg azt mondom, orvosoknak, ápolóknak, nővéreknek, a mentálos kollégáknak, az otthonban is nem tudjuk megköszönni eléggé, úgyhogy nagyon nagy tisztelet és köszönet. És hát nem ártana, azt gondolom, hogy a ti szakmátok, és most szándékosan nézek rátok, hogy akik egy otthonban dolgoztok, a ti presztízseteket emelni. Mert tényleg fantasztikus, amit csináltok. És nem csak amit az orvosok meg a nővérek, hanem amit ti csináltok egy ilyen otthonban, Zsuzsa? Hát végszó, jön lassan. Igen. Azért mondj nyugodtan. Én csak egy mondatot szeretnék ezekkel lehet kettő mondani. Juhász Ágnes egyik könyvéből szeretnék, és ezen a mondaton nagyon-nagyon megakadt a szemem, ahol leírja azt, hogy a demencia egy olyan nyelv, amit tudni kell érteni, és tudni kell beszélni. És ez az az egy mondat, amit én mondanék, üzennék ezeknek a hozzátartozóknak. Bár ez nagyon nehéz, amit most mondtál. Nagyon nehéz, igen. Különösen az érteni, nem? Így van, de azért kell megtanulni. És van ebben azért ma már segítség, tehát lehet könyveket találni, vannak filmek ezzel kapcsolatban, amik segítenek megérteni ezt a folyamatot és ezt a betegséget. Érdemes szakemberekhez fordulni, és nem csak böngészni, mit tudom, ott ötletszerűen, hanem tényleg szakembertől tájékozódni arról, hogy mi várható, mennyi ideig tart, milyen lehetőségek vannak. Aztán hát majd egyszer a szociális szakmában dolgozó emberek is elérik a társadalmi megbecsülést, ez a mai világ nem erről szól. A tied volt a jobb végszó, Irén, maradjunk annyiban, ez a daloljunk, meg ez darolni. A dalolni. És én nagyon-nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és azt is, hogy ilyen őszintén beszéltetek. Irén, neked külön köszönöm, hogy az édesanyádról, meg a kapcsolatotokról, ti meg a demensekről. Számomra egy biztos, hogy ezt a kérdést, vagy ezt a problémát sem, mint általában a különböző kérdéseket és kihívásokat szeretet nélkül, türelem nélkül, empátia nélkül, figyelem nélkül nem lehet megoldani. Nektek még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, önöknek köszönöm, hogyha velünk tartottak, viszontlátásra. Király Györgyi ruháiról és ékszereiről a Karizma Plus gondoskodik.